Betegnek lenni, vagy nem lenni? Ez már sajnos nem kérdés. Szevasztok srácok és lányok! Meghoztam, sajnos még mindig betegséggel küzdve, a Fém koponya modellnek, Terminátor koponyának a bemutató videóját. Az elmúlt 2 hétben, hét közepén szerdán megnézhettétek már az unboxingját, valamint utána a teljes összerakását, most pedig vessünk egy kis pillantást magára az elkészült Fém modellre. 2 nagyobb rész tartozik hozzá, ugye van egy állvány része, meg maga a koponya. Először nézzük meg az állványt, ami egyébként egy gerincoszlopot szeretne megmintázni, és ezt jól is csinálja, tehát simán felismerhető, főleg, hogyha ugye ráhelyezzük, vagy fölé helyezzük a koponyát, akkor teljes mértékben olyan, minthogyha annak a folytatása lenne lefele gerincként. Az összerakás elején még úgy voltam vele, hogy lehet, hogy az állványban vannak a legfrusztrálóbb részek, ahol 3 kezem kellett volna, hogy legyen, de sajnos, vagy nem sajnos tévedtem. A koponya az még inkább megdolgoztatott. Az állvány masszív, megtartja a kész koponyát, viszont én egy picit elszúrtam a belsejét, amit már sajnos most nem tudok javítani, csak ha teljesen szétszedném az egészet. Így nem teljesen úgy tudom ráhelyezni, ahogy kellene, nem áll sajnos olyan masszívan a állványon, hogy kellene, de azért valamennyire rá lehet helyezni. És akkor nézzük meg a koponyánkat, hát elmondom ezt a szót még legalább vagy 10-szer szerintem a videó során, ami egy kis 10 centis, elég masszív, nehéz modell lett. A 2 együtt egyébként 16 centis, hogyha megnézzük a magasságát. Rengeteg kis apró elemből és részletből áll össze. Ugye maga a fejtető rész, a koponyacsont rész, ugye, ami az agyat itt védi, körülveszi, ez az ilyen szűrőszerű elemekkel lett megoldva. Az arccsontnak a részei is ilyen laposabb elemekkel, az orrésznél fogaskerekekkel. Van 2 szem elemünk, amit a belsejébe kellett odafogatni. A képeken a weboldalon úgy mutatja, mintha ugye világítana a szeme pirosasan, sárgásan. Az az igazság, hogy szerintem lenne erre mód, ugyanis a szemeknek az elemei széttekerhetők, és olyan, mintha valami mechanika, vagy legalábbis elemszerű dolog lenne benne, de én sajnos nem tudtam működésre bírni, úgyhogy ez így nem világít, de egyébként így is pofásan néz ki, meg amúgy nem is tudom, hogy tényleg világítana-e, vagy csak az illusztráció kedvéért tüntették fel a képeken. Nekem amúgy őszintén szóval nem hiányzik. Lejjebb haladva itt van az árrész, a szájrész, az egy ilyen forgatható fogaskerekes résszel van megoldva. Hogyha megnézzük szemből, egy icipicit aránytalan 1-2 része, ez az abból adódik, hogy szerintem még az eleje fele az első blokkban, akkor 1-2 helyen rosszul illesztettem be a csavart, vagyis pontosabban rossz helyre, mondjuk ide a szűrős részhez. Az összeszerelési útmutatónál volt 1-2 olyan kép, ahol nagyon-nagyon néznem kellett, hogy mit is mutat, hova is csatlakoztassam, és lehet, hogy ott végül elszúrtam sajnos. De végül azért sikerült megmentenem a napot, így is azért úgy néz ki, ahogy nagyjából ahogy kellene. Ugye itt van a hátsó rész, a tarkó rész, ez is ilyen fogaskerekes elemekkel van megoldva, az oldalán ugye a fűrrész, valamint fölötte, ez is forog. Igazából attól függően forognak ezek az elemek, hogy mennyire húzzuk meg őket. Ha közelebbről megnézitek, van 1-2 olyan rész, például itt az orránál, ahol itt nincs benne a csavar. Ez azért van, mert miközben máshol feszegettem, csavaroztam, belenyúlkáltam, itt meglazult és kiesett, és már annyira össze van itt fogatva, hogy sajnos nem tudom visszarakni bele a csavart. Szintén csak akkor tudnám, hogy szétszedem, de mivel nem olyan zavaró, ezért nem kezdtem el szétbontani az egészet. Még a koponya belsejéről említenék 1-2 szót, ahol a leginkább elrontottam, és ami szerencsére el is van így nagyjából rejtve, ugyanis van a koponya hátsó részén 2 merevítő rész ebbe a szita részbe, és én ezt megnéztem 5-ször, és pedig jó helyre raktam fel őket. Ahhoz kellett egy ilyen rugós részt
rögzíteni, ami mint látjátok eléggé csálén áll, és valószínűleg ennek a közepébe kellene ezt a részt belepattintani, vagyis hát belenyomni, és úgy állna stabilan. Mivel ez nekem kicsit félreáll, ezért van az, hogy picit macerásabban lehet felhelyezni az állványra. De mivel ugye ez a belsejében van, ezért kevésbé zavaró. Összességében egyébként tetszik a modell. Az összerakási procedúra során voltak sikerélményben gazdag pillanatok, valamint eléggé frusztrálók is, mint említettem, amikor például jó lett volna, hogyha van 3 kezem, volt, hogy a feleségemet is segítségül hívtam, hogy fogja már meg, mármint az egyik filmdarabot. Mint említettem az unboxing videó során, ugyanúgy médium nehézségűnek írja, mint a Scorpiót, ugye amit előzőleg raktam össze. Hát nem tudom, lehet, hogy én voltam túl béna, nekem a Scorpio az sokkal könnyebb volt, tehát hogyha egy 10-es skálán Scorpiót 4-es nehézségűre tenném, akkor az legalább 7-es. De lehet, hogy ha még egyszer összeraknám, akkor már gördülékenyebben menne ez a dolog. Az Engine Do It Yourself-nek a webshopjában $60 beszerezhető, egyébként az árát teljesen megéri, ettől függetlenül egy minőségi modellről van szó. Én örülök, hogy összerakhattam, örülök, hogy megkaphattam, úgyhogy tudom tesztelni magamat ilyen-olyan kihívásokkal, szerencsére ezt is sikerült teljesíteni. És ugye van hozzá 15%-os kuponom is, amit a videó leírásában megtalálhatok, tehát olcsóbban is be lehet szerezni, vagy bármi mást a webshopban. Ha tetszett ez a videó, valamint az előző 2 videó is erről a kis Terminátor koponyáról, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot rájuk, osszátok meg ismerőseitekkel, kövessetek be Facebookon, Instagramon, TikTokon is, a videó leírásában ugyanúgy megtaláljátok az idevezető linkeket. Kívánom, hogy szép lassan mindenki pihenje ki az ünnepi étkezéseknek a fáradalmait, aki beteg, mint én, gyógyuljon meg minél hamarabb. A családjaitoknak is utólag is békés, boldog ünnepeket kívánok. Örülök, hogy részben együtt tölthetjük el itt az évnek az utolsó szekcióját, és együtt vághatunk bele majd a következő évbe. Szombaton pedig hozom a következő LEGO kompatibilis építőjáték bemutatót. Addig is mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!